macska vagyok. Egy idő után világossá lett számomra, hogy az, akit én úgy ismerek, hogy Cina, az a többieknek a világon egy Vörös Sándor nevű költő. Nem voltam attól annyira meghatva. Mondjuk nem is bántam. Értsék már meg! Ahol a versben béka szerepel, ott egy békáról van szó! Egyszerűen csak egy békáról! Gyerekkorában írt egy novellát arról, hogy világgá megy, fakard, így nyilak meg minden, aztán ugatott egy kutya és hazament. Nobel-díjat fog kapni a Sanyika! Na mondjuk ezt szemétkedésből mondta a Giga néni. Egyébként meg nem kapott. De azt olvasta valahol, hogy ezt csak előremutató íróknak adják. Ettől megnyugodott. Jó, hát ő tényleg nem az. Ne kívánj szabad lenni, reménytelen. Ne kívánj rab lenni, reménytelen. Ne kívánj gazdag lenni, reménytelen. Ne kívánj szegény lenni, reménytelen. Ne kívánj élni, reménytelen. Ne kívánj meghalni, reménytelen, reménytelen, reménytelen. Babics előszobájában látták meg egymást, aztán 1946-ban egy temetőben randevúzott először, ami és Sanyi. Képessége több, mint mondani valója. Mondta I. és Gyula. Felébredek. Nem az vagyok, ki voltam. Elalszom. Holnap megint más leszek. De élve holtan, utcán, kriptaboltban én emlékezem, és én feledek.